Sziasztok srácok! A mai videóban folytatni fogom a Tokoboka sorozatomat. Yay, visszatértem. És tudom, hogy írtátok páran, hogy csináljak neveket meg, csináljam meg, hogy összejönnek. Hát ez nem jött össze, mivel hát azért már nem jött össze. Mivel a neveket próbálom csinálni, csak akartam, hogy több összegyűjjön, és akkor azt egy videóba bele tudnám tenni, viszont rájöttem, hogy írtam, hogy írjatok az a zenét, szóval két név, ugye? Hogy egy fiú és egy lány név, két név egybe. Na most ez egy gyors videó lesz, azért vagyok most itt, hogy így ahol kezdem, akkor legyek már itt. Csak magamat kell eltüntetnem. Szóval nyugi srácok, készítem a videókat, neveket, bármit. És na mindegy. Egyelőre nincs mondani valóm, ami van, azt meg majd lehet, hogy elmondom a végén, ami eszembe jut így közben, szóval nem is húzom tovább az időt, kezdjük is bele a videóba. Ilyenkor hova akarsz menni? Csönd, mondom, hogy alszik. De ilyenkor hova mész? Aj, nem érdekes, csak mennem kell. Nem sokára jövök. Addig vigyázzatok Lunára. Okés. De ne legyél sokáig, akárhova is mész. Bulizni? Nem, dehogy is. Luna kinyírna. Igaz? Jó, mindegy, menjetek akárhova, akár csinálhattok, mindegy nekem. Szerint tovább megy? Fogalmam sincs. Lehet, hogy visszamegy a munkahelyre. De miért menne vissza? Majd tudod, hogy nagyon fontos neki Luna. Ó, igazad van. Mi meg akkor menjünk fürödni. És remélhetőleg ne ébresszük fel Lunát. Ja. Oké. Ez pontosan elég lesz, hogy megöljelek. Ó, nem fogsz. Ó, dehogy nem. Oké. Ez csak egy álom volt. Nem tudok visszaaludni. Menjünk ki. Ez kimosott. Ó, bocsánat. El kéne menni vásárolni. Jó lesz ez. Menjünk el vásárolni. Oké.
Ja. Nézd. Nem az a csaj az, akit... De... Nem ide megyünk. Követnem kell őket. Gyere. De apa nem lesz mérges, hogy mi itt vagyunk így hajnalban? Hát dehogy is, miért lenne mérges? Egyébként is azzal a csajjal van elfoglalva, nem is értem, hogy mi baja van. Cuki kis sapi. Szerintem menjünk haza inkább. Hát ezt mondtam az előbb. Jó, jól van, na. Majd idegesítő ez a zene. Így már jobb. Muszáj őket követnem, de nekem már sem. Jó, oké, és követem őket. Negyedikre mondták. Szóval kimentek. Oké, és... Ja, meg tudod, mikor meggyilkoltuk, tudod, azt a csávót. Olyan vicces halált halt. Ja, nem is értem, miért hagyta. Hát biztos félt tőlünk. Na menjünk, mert úgy hallom, ki fogunk kapni. Igen. Mennyi embert gyilkoltak ezek meg? Okay. Nézzük itt most mi van ma. Semmi érdekes. Menjünk. Oké. Tudják, hogy ide valósiak vagyunk. Miről beszélsz? Ja, értem, csak attól még kicsit fura lehet nekik, hogy itt járkálunk, ahol ők szoktak az autóval. Hagyd már magad. Oké, menjünk. Haladjunk. Minek? Most nem kell. Gyere már. De kell. Miért kell folyamatosan bezárni? Nem tudom. Hol van a második? Itt. 2. Nem tudom, hanyadik. Igen. A kövi itt. Rendben. Claudia, megtaláltad az összeset? Nem tudom, gyere! Nézzük meg. Még egy hiányzik. Nem hiszem el, ilyen bénák nem lehetünk. Már ezerszer kinyitottuk. Jézusom, Diana itt van. Hol? Istenem. Na jó. Oké, rendben, ezt akarjuk vissza. Aha. Tökéletes. És most haladjunk. Gyere már. De utálom ezt a helyet. Utálok végig menni is. Na is mondd.
apa még mindig erre rejtegeti itt dolgokat, de tudja, hogy látjuk őket. Ja, tudom. Fúj. Istenem. Na jó. Végre itt vagytok. Itt vannak a fiúk is? Igen. Csináljatok valamit, mindegy, mit csináltok. Oké. Te tudod? Gyere akkor. Oké. Sziasztok! Mit csináltok? Én amit kértetek, megcsináltam. És te? Elég fura ez a valami. Apa? Nem érek rá. De soha nem érsz rá. Na jó. Akkor további jó munkát. Én meg csak kitálok magamnak valamit. Te? Nem is tudom. Nagyon semmi dolgunk sincsen. Menjünk embereket ölni. Ne, az tök unalmas. Na, de miért? Hát már régóta ugyanazt csináljuk minden egyes nap. Soha nem kapnak el, és stb. Ja, igazad van, minden nap ugyanaz történik velünk. Akkor menjetek és segítsetek a fiúknak. De apa, ők csinálják a dolgokat, mi meg akkor mi meg miért segítsünk benne? Istenem. Jó, akkor nekem tök mindegy, csináljatok, gyilkoljatok, vagy mit tudom én, mit csináljatok, nekem mindegy. Csak hagyjatok dolgozni, légy szíves. Jó, oké. Menjünk el vásárolni akkor. Az olyan hétköznapi. Nem érdekel, már most más ötletem nincsen, már neked van jobb ötleted? Nincs, oké, igazad van. Isten. Gyere. Oké. Vagy ássuk ki ezeket a valamiket. Oké. Én ezt. Nézzük. De szép. Ez mi? Hé, én találtam. Na jó van már. Fúj. Egy pók. Utálom a pókokat. Egy lámpa, meg egy ilyen kis valami. Nem kell. Ezzel se sokra mentünk. De ez nagyon szép. Ja, egyetértek. Ezeket meg tegyük vissza. Hogy apa meglássa, hogy az ott marad. Ezt nem adjuk neki oda, nehogy azt gondold. Nem. Nézd, van itt is valami. Wow, az még érdekesebb. Fura.
Meg egy kalap. Meg egy csont. Menjünk, mutassuk meg apának. Nem, dehogy is, akkor tuti elveszi tőlünk, és ki fog minket nyírni. Akkor mit csináljunk velük? Nem tudom, tartsuk meg egy darabig, nézzük meg mit csinál, vagy nem tudom. Aztán majd lesz valami. Okés. Oké, menjünk tovább. Oké. Ez meg mi? Mi lehet ez a... Nem már. Nem már. Oké. Ez mi? Menjünk, szerintem már aludni kéne készülni. No. Nem. Remélem nem vettek észre. Ja, menjünk. Gyere. De várjál már. Ezeket nem tehetjük akárhova. Akkor hova? Ahol nem látja meg. Akkor vigyük ki. Nem. Jó, oké. Oké, vissza. Mondom, vissza. Nem jó, hogy kell becsukni. Így. Oké, ezt kikapcsoljuk, visszarakjuk. És hozzunk innen. Valahova, hova bújjak. Remélem nem mennek fel. Gyere. De hova? Ahó. Aj, nem tudom, csak zárjuk be. Gyere. Hova dugjuk el? Ahol apa nem vesz észre. Hiszen apa mindenhol észrevesz mindent. Azt megint? Most már ebből több van? Nem tudom, de ezek szerint igen. Ebből egy. Abból is kéne kettőnek lennie? Fogalmam sincs. Viszont nem tudom, hova tegyük. Nézd. Húzz innen. Itt jó. Aha, tök jó. Remélem nem nyitják ki. Szerintem nem. Miért nyitottak volna ki? Miért zavartad el szegényt? Cuki. Ja, persze. Mi bajod van? Jó, oké, menjünk. Menjünk vissza, apa tuti ki fog nyerni. Ja, de kaptunk már egy percet, szóval tudod, mit fog mondani, és tudod, hogy mit fog csinálni. Ja, de a büntetést már megszoktuk. Igen. Szóval nem érdekel nagyon. Jó, oké. Hol jártatok? Csak itt voltunk, nem messze. Ja, nem mentünk nagyon messzire. Én remélem nem mentetek fel egyik emeletre se. Tudjátok, hogy megtiltottam, hogy a kórházban gyilkoljatok. Nem, apa, most tényleg nem ez volt.
Ja, mi csak... Aj, tudtam. Aj, Isten. Jó, a büntetést most nem kapjátok meg, de csak azért, mert... Aj, lényegtelen miért. Oké. Hogy haladsz? Ez nem sikerült. Hát azt látom. Tegyél bele vizet. És most. Isten. Oké, mindegy, majd holnap megcsinálod. Most alvás van. És te? Nem tudom, ez valamilyen... Hát nem tudom. Elvileg meg lehet vele betegíteni ezekkel a cuccokkal dolgokat. És embereket. Jó, ez milyen? Ez az ember megfagy elvileg, a többit még, és hát ezt nem tudom kideríteni, mert 2 napon keresztül vizsgáltam, és nem tudom, hogy ez mi. Majd megbeszéljük. Egyelőre tegyük vissza. Rendben. Na, akkor... Aludjatok el, meg mindjárt megyek én is. Oké. Oké. Idióta zene. Hát, kinyitva hagyták, nem kell bajlódnom. De hangos ez az izé. Oké. Bemenni most nem biztos, hogy be kéne menjek. Basszus. Áj. Utálatos ez a valami. Na jó, ha lézerrel van, akkor menjünk ide, sem nem fogunk bejutni. Menjünk. Ön kicsoda? Netán a családhoz családtagja? Igen, én a családtagja vagyok. Rendben, de akkor miért nem megy be? Most kiküldtek, hogy csináljak, még van egy kis dolgom, szóval azt meg kell csináljam. Rendben. Még soha nem láttam őt. Tudom én se. Hát, oké. Kik járnak be hozzájuk? Na mindegy. Hát itt nem fogunk tudni aludni. Haza kéne menni, igaz? Apa azt hiszem megjöttek az ők. Ja. A másik lányának milyen dolga van? Másik lányom, nekem csak 2 van. Azt mondta... milyen színű haja volt?
Sötét. Ja. Tudtam. Oké, lányok és fiúk, maradjatok bent, én mindjárt jövök, el kell intéznem valamit. Majd tudtam, hogy visszajön valamikor. Luna. Oh, hello. Mit szeretnél? Még jó, hogy megtudtam, hogy itt vagy. Legalább megölhetlek. Végre. Úristen, annyira félek tőled, lehet is. És egyébként is úgy tudtam, egyedül élsz. De rájöttem, hogy nálad vannak elvileg a fiúk is, és van 2 lányod. Honnan tudod ezeket? Nem is tudom, megálmodtam, szó szerint. És úgy tűnik igazam volt. Az álmaid nem fognak segíteni abban, hogy ne nyírjalak ki. Igazán? Majd meglátjuk. 1 évvel ezelőtt is ugyanezt mondtad. Nem számít. De most már van legalább munkám. Van munkád? Azt hittem, egy ilyen embert nem vesznek fel sehova dolgozni. Ha, nagyon vicces vagy. Na jó, én is megyek haza, menjél a lányaidhoz is. A fiúkhoz, akik már amúgy se jönnek hozzánk vissza. Miért jönnének? Nálunk sokkal jobb dolga van mind a kettőjüknek. Nem hinném, hogy jobb lenne, mint hogyha velünk lenne. Na de menj a dolgodra, meg én is, hiszen még nekem is van dolgom. Hogy lehet kivégezni ezt a lányt? Ezek meg mik? Oké. Megvizsgáljuk otthon. Menjünk. Biztos a lányainak a gyűjteménye nem nagyon érdekel. Na, srácok, ennyi is lett volna ez a mai rész. Remélem tetszett. És hát ja. És akkor... mindegy. Nem tudok most mit mondani. Ja, és egyébként most már tudok, hogy meg lett a 100 feliratkozóm, szóval nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Aztán további jó napot, estét nektek. Én Lepke voltam, találkozunk a következő videóban, sziasztok!